Üdvözlök mindenkit! Ez itt a Cségó első rész. Ugye most a olasz itáli pálya játszok. Na, menjünk. Remélem most jól veszi a hangot. Ez olyan hangos volt. Na mindegy, egy headshot. Szóval így elkezdődött. Ne. Hoppá. Azért ezek a terroristák is kemények. Azt tudom. Menjünk a túszért. Szóval mindig ebbe a mindegy, megnyertük. Mindegy, megnyertük. Még akartam még túszért is menni. Rendben. Riflők közül egy augot szeret. Vegyünk egy Fosmos. Ez az egyik kedvencem. Menjünk. Ezek a gignesek. Vagy az van a és legyőztek. Fenébe. Veszek egy augot. Ez is a kedvencem. Szóval ezt az augot nagyon szeretem. Menjünk terroristák ellen. Na, hol vannak? Ja, nem vettek észre őket. Hát, én igazából most elcsúrom de igazából tőlük láttam azt a taktikát, hogy amikor szedem a túszt, és oda megyek, akkor úgy kiugrok. És ugye megyek a bázisunkra, kiugornak ugye a fal mellől, és szépen megölnek. Na, siessünk, csak be kell vinnem. Csak annyi a dolgom, hogy beviszem, mielőtt megölnék, vagy megkínoznák őket. Ja, kaptam 500-at. És... bevittem, és még egy ölést is szereztem. Éjjjj! Megöljük a terroristákat. Ennyi. Na, menjünk. Szóval van már olyan 6050 pénzem. Na most mindenki ide felnyomul. Lehet 2 túszt vinni egyszerre? Nem biztos. Három, 2, 1. Én viszem a túszt. Menjünk. A szobák. Hát a szobákon keresztül menjünk a bázisra. Egy kill. A fenébe. Nem igaz. Kedvenc fegyverek volt. Ketten az egy ellen. Mondjuk úgy. Ott a barátunk, aki egy sniper, és le fogja lőni. Na szóval ő erre megy, valamilyen bug ez. Nem bug, csak neki megyek a házat.
Szedd fel, és ilyen lenne a Cségó felülnézetből. Vagy ilyen. Mindegy. Veszek egy fazmaszt, és akkor neki ennyi elég. Hát ez lesz, sajnálom, de ez lesz az utolsó kör, amit ma én játszani fogok. Sajnos. Nem. Ma lesz szerintem 4-5 rész belőle. Lehet, hogy sokat mondok, de most van elég időm. Meg hát még ott van a holnap, a vasárnap. Igazából úgy akartam mondani, hogy holnap a vasárnap. Na, én fogom a fenében. Mindegy, fedezem a gyereket. Elég egyszerű menetünk lesz. Jó, talán egy hosszabbítás. Talán még egy menetet berakok. Ennyi. Ez a... AK-val. Egy AK-47-essel lőtt. Gyere! Vidd be! Gyerünk! Utolsó esély. És nem viszi be. Te bevitte! Ilyen. És nem akarok egy augot venni, hanem veszek egy famaszt. Az nem is fazmasz, hanem famasz. Mindegy, egész idő alatt azt mondom, hogy fazmasz. De ez famasz. Ez a kedvencem, az első kedvencem, második az AUG, a harmadik pedig az AK. Na, induljunk. Induljunk, keke. Szóval ez lesz az utolsó kör. Elég furcsa álmom volt, gyerekek. Azt álmodtam, hogy a Cségóba betették a minigánt. Az durva lenne. De durva is volt. Szerintem tök jó lenne, hogyha betennénk a minigánt, csak olyan 10 000-ért lehetne megvenni. Vagy 30. És... beviszem a plusz. Na, szóval ennyi is lenne a videó, gyerekek. Sziasztok!